A szolnoki járási ügyészség súlyos testi sértés büntette miatt emelt vádat azzal a 24 éves budapesti férfival szemben, aki magából kikelve bántalmazta a sértettet. A vád szerint a férfi 2022. szeptember 10. napján az éjszakai órákban Szolnokon a Tiszaparti sétányon tartózkodott ittas állapotban barátnője társaságában, akivel összevitatkozott, és emiatt egy műanyag poharat az ártérre dobott. A vádlott cselekményét észlelte egy a barátnőjével a sétányon gyalogosan közlekedő férfi, aki ekkor számon kérte a vádlottan annak viselkedését. A 24 éves férfi ekkor a sértetthez lépett, és őt ököllel arcon ütötte. A felindultságában félmeszterenre vetkőző bántalmazó további cselekményét ekkor a vádlott, valamint a sértett barátnője próbálta megakadályozni úgy, hogy a vádlott és a sértett közé álltak. A két férfi azonban továbbra is kölcsönösen szidalmazták egymást. A vádlott ismét a sértetthez lépett és ököllel újra arcon ütötte, majd a lábát is kirúgta, így a férfi a járdán a térdére esett. A vádlott ezt követően a sértett barátnőjét kezdte el szidalmazni, majd a földről felálló sértetet hátulról egy alkalommal ismételten ököllel fejen ütötte. Végül a sértett a helyszínt barátnője társaságában elhagyta. Sértett a bántalmazás következtében 8 napon túlgyógyuló töréses sérüléseket szenvedett el. Az ügyészség a vádiratában a vádlottal szemben felfüggesztett szabadságvesztés, valamint pénzbüntetés kiszabását indítványozta. Továbbá azt, hogy a bíróság rendelje el a vádlott pártfogó felügyeletét a felfüggesztés tartamára. Az ügyben a szolnoki járásbíróság dönt majd.